Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Mint most született csecsemők, az igének tiszta tejét kívánjátok, hogy azon növekedjetek üdvösségre. Szeretem az Urat, mert meghallgat, meghallgatja könyörgésem hangját. Megmentette lelkemet a haláltól, lábamat az elbotlástól. Ezért az Úr színe előtt fogok járni, az élők földjén. Ha valaki Krisztusban van, új teremtmény az. A régi elmúlt, és íme újjá lett minden. Az Úr Jézus Krisztus kegyelme legyen mindnyájatokkal. Testvéreim, Isten színe előtt gondoljunk méltatlanságunkra, és valljuk meg bűneinket. Istenem, nem vagyok méltó arra a kegyelemre, amelyet megváltunk feltámasztásával készítettél nekünk. Mégis kérlek, légy hozzám irgalmas, és támasz fel engem az új életre bűnbocsátó kegyelmeddel, az Úr Jézus Krisztusért. Amen. Testvéreim, Isten megkönyörült rajtunk, és úgy szerette ezt a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Dicsőség a magasságban Istennek, a földön békesség, és az emberekhez jó akarat. Imádkozzunk. Urunk Istenünk, minden élet forrása és az új élet teremtője. Távolítsd el belőlünk a hitetlenséget, és az önzéstől megkeményedett szívünket. Adj nekünk új szívet és új lelket, hogy a te néped legyünk, amely akaratod szerint él, és valóságos egységben hirdeti dicsőségedet az Úr Jézus Krisztus által. Amen. Hallgassa meg a keresztény gyülekezet azokat a szentigéket, amelyeket egyházunk a mai vasárnapra, húsvét ünnepe utáni első vasárnapjának igehirdetési alapigeként kirendelt, és amelyeket megírva találunk Zakariás próféta könyvében, a 8. fejezet 4. versétől a 8. a következőképpen. Ezt mondja a seregek ura. Fognak még öreg emberek és öregasszonyok üldögélni Jeruzsálem terein, és mindegyiknek bot lesz a kezében, mert magas kort érnek meg. A város terei megtelnek fiúkkal és leányokkal, akik vígan játszadoznak a tereken. Ezt mondja a seregek ura. Bár lehetetlennek tűnik a megmaradt nép számára, hogy ez így lesz abban az időben, az én számomra azonban nem lehetetlen. Ezt mondja a seregek ura. Én kiszabadítom népemet napkelet földjéről és napnyugat földjéről. Hazahozom őket, és Jeruzsálemben laknak. Az én népem lesznek, én pedig Istenük leszek, valósággal és igazán. Ez Istennek az igéje. Boldogok, akik hallgatják és megtartják Istennek igéjét. Keresztény gyülekezet, kedves testvéreim az Úr Jézus Krisztusban, a képernyők előtt. Boldog gyerekek játszanak, gondtalanul és félelem nélkül a város utcáin, terein. Idős emberek boldogan nézik, miközben teljesen elfeledkeznek térd, derék, hátfájásukról, vagy mindenféle más betegségükről. Zakariás próféta víziója jelenik meg népe jövőjéről. Ez a vízió mellbevág bennünket. Ki gondolta volna, akár 2 hónappal ezelőtt, hogy ez a kép
ennyire megérint majd bennünket, hogy ennyire vágyódunk majd, hogy félelem nélkül leüljünk egy utcán, egy padra, vagy egy téren, hogy beszélgessünk, hogy szóba elegyedjünk emberekkel, mindazokkal, akik arra járnak, vagy egyszerűen csak visszadobjuk a labdát, amelyekkel a gyerekek játszanak. Ki gondolta volna, hogy ilyen egyszerű, teljesen magától értetődő, természetes dolgok megélése ennyi örömmel, ennyi vágyakozással tölti el majd a mi szívünket. Ki gondolta volna, hogy ez a több ezer éves prófétai hang nem valami letűnt kor emlékeit villantja fel, hanem ezután fogunk mi is a leginkább vágyakozni a modern világ, a mesterséges intelligencia korában. Zakariás víziója megérint bennünket, mert a valóság, amit látunk, megélünk, amit megtapasztalunk nap mint nap, az pont ennek az ellenkezője. Most mindenki kényszerűen be van zárva az otthonába, óvatosságból vagy félelemből kerüli a személyes emberi kapcsolatokat, kontaktokat, találkozásokat, nehogy ő legyen az, aki megfertőz másokat, vagy akit megfertőznek. És ki tudja, mindez meddig tart? Hetekig, hónapokig, évekig. Közben elveszítjük mi is az életkedvünket, a vitalitásunkat, a reményünket. Zakariás próféta, a zsidó nép fogságból való hazaérkezése után szólt a választott nép fiaihoz. A hazatérés utáni kezdeti lelkesedés hamar elmúlt. Alig, hogy elkezdtek a visszatérés után újra berendezkedni régi otthonaikba, elkezdték építeni a templomot, a szomszédos országok féltek tőlük. Féltek a hazatértek megerősödésétől, politikai befolyásuk növekedésétől. Ezért mindent megtettek annak érdekében, hogy megakadályozzák templomuk újraépítésében. És ez a szándékuk sikerült is nekik. Az építkezés félbeszakadt. A választott nép abba hagyta a munkát. Ellenfeleik támadása teljesen lebénította őket. És az újrakezdés nehézsége miatt elvesztették életkedvüket, erejüket. Olyan letargiába kerültek, amelyből nem tudtak már felállni. Az akkori helyzetet rendkívüli éles látással érzékeli Zakariás, és megpróbálja a népét felrázni ebből a letargiából, passzivitásból, megalázottságból, csalódottságból. Hogyan? Úgy, hogy Zakariás Isten nagyszerű ígéreteit, új lehetőségeit villantja fel. Proféciájában, amelyet hallottunk, ezek tárulnak felénk. Isten jövőt készít. Nem egy elvont víziót, egy megfoghatatlan, elképzelhetetlen jelenséget villant fel, hanem jövőt ad. Az elmúlt idők régi emlékeit, élményeit eleveníti fel. Ez készíti el Isten a mi számunkra. Ezt hirdeti Zakariás próféta is. Húsvét ünnepe utáni első vasárnap vagyunk ma együtt. Még mindig karanténban, még mindig üres templomban. Pedig ez a nap, ez a vasárnap az újjászületés ünnepe, ahol Krisztus feltámadását magunkra vonatkoztatjuk. Nem csak megemlékezünk erről, mint ahogy ezt egy héttel ezelőtt tettük, hanem hittel elfogadjuk, próbáljuk elhinni, elfogadni újjászülő erejét. Nem könnyű most ebben a helyzetben, itt, az üres templomot látva. De mégis ez a remény, az újjászületés öröme és ünnepe számunkra is, nekem is új reményt, új örömöt adhat.
hogy ennek a vasárnapnak is megvan a jelentősége, örömteli jellege, hogy Krisztusban a régiek elmúltak, és íme újjá lett minden. Ezt ünnepelhetjük, és ebben bízhatunk a jövőt illetően is. Nagy szükségünk van nekünk is biztatásra, hogy valaki felrázzon, hogy valaki tartsa bennünk a lelket, hogy a mi csüggedésünk helyére is öröm lépjen. Nem akármilyen öröm, hanem Krisztus feltámadásának öröme. Hogy van még remény, hogy van még jövő a mi számunkra is. Hogy megszólítson bennünket az Úr, bezártságunk, saját helyzetünk, kilátástalanságaink közepette. Isten újjáteremtő, csodálatos ígéretei azonban meghaladják a mi képzelőerőnket. Lehetetlennek látszanak. Jól tudja ezt Zakariás próféta is, hiszen kétszer is említette a felolvasott igében, hogy amit Isten ígér, az ő ígéretei a jövőről, azok lehetetlennek tűnnek. Az ember számára az, és milyen jó, hogy a próféta nem az emberi elképzelő vagy képzelő erőből indul ki, sőt, még csak nem is az akaratunkat akarja felkorbácsolni, hanem azt üzeni, hogy Isten maga fog cselekedni. Aki előtt nem volt, és nem is lesz lehetetlenség. Az ember alkalmatlansága, gyengesége, erőtlensége, reményvesztettsége számára nem akadály. Az általa készített csodálatos jövőbe ő akar elvezetni bennünket. Mindenfelől, hogy Istenünk legyen, valóságosan és igazán. Hogy meghitt kapcsolatba kerüljünk vele, ahol a hűség, a szeretet és a bizalom lesz a meghatározó, mint a házastársak házasságkötésekor. Azonban nem biztos, hogy ezt megtudjuk, meg akarjuk hallani. Nem biztos, hogy ezt el tudjuk hinni, amit Isten most a próféta által felvillant előttünk. Egy történet szól arról a filmről, amelynek első képén egy fiúcskát látunk, ahogy a vécén ül, és vitorlás hajóival játszik. A kép alatt megjelenik egy felirat is ezzel a szöveggel: túlságosan kicsi ahhoz, hogy Istenre gondoljon. Majd tovább megy a film, a következő képen már egy kamasz látszik, aki szenvedélyesen focizik. Egy újabb felirat jelenik meg, amely így szól: túlságosan elfoglalt ahhoz, hogy Istenre gondoljon. Majd egy motoron szágult: túlságosan nagy az önbizalma ahhoz, hogy Istenben higgyen, olvashatjuk az ehhez tartozó feliraton. Majd egy lánnyal összeölelkezve látjuk a képen. Itt pedig az a felirat jelenik meg, hogy túlságosan boldog ahhoz, hogy Istenre gondoljon. Utána családi körben elmerült a munkájában. Túlságosan sok a gondja ahhoz, hogy Istenre gondoljon. Majd a nap végén, ágyban fekve, elalvás előtt, ez a kép jelenik meg: túlságosan fáradt ahhoz, hogy Istenre gondoljon. Majd újra a dolgozóasztal mellett ül, és ez a felirat jelenik meg: túl nehéz a feladat ahhoz, hogy Istenre gondoljon. Majd a film végén, betegem, öregen az ágyon fekszik, és az újabb felirat, amely megjelenik, így szól: túl öreg ahhoz, hogy Istenre gondoljon. A filmnek a befejező kockáján egy temetőben járunk, ahol a behorpadt síron egy ferde kereszt található, és egy újabb felirat: túl késő ahhoz, hogy Istenre gondoljon. Sokszor halljuk, mondjuk, éljük, hogy most lelassult körülöttünk a világ.
hogy most van időnk olyan dolgokra is, amire idáig nem. De vajon most hogyan gondolunk Istenre? Van-e elég időnk rá? Elég nagyok vagyunk-e hozzá? Rendbe jött-e az önbizalmunk? Nem vagyunk-e annyira elfoglaltak, fáradtak, vagy túl öregek ahhoz, hogy gondoljunk rá, hogy meghalljuk az ő biztatását, meghalljuk azt a csodálatos ígéretet és jövőt, amit elkészített számunkra, amit oda akar adni a mi számunkra. Meghalljuk-e ma az ő biztatását, az ő bátorítását? Zakariás próféta nevének jelentése így hangzik, az Úr emlékezik, az Úr emlékszik. Azaz ő nem felejti el az ígéreteit, hanem beteljesíti azokat. Az Úr emlékezik, és ez alapján fogalmazza, nyújtja át a jövőt a mi számunkra. Erre az emlékezésre akar megtanítani bennünket is. Halljuk meg, merjünk hinni benne, hogy Isten Krisztus feltámadásában a jövőnket tárta fel elénk. Hogy Krisztus halála és feltámadása ne valami nosztalgia emlékünnep maradjon, hanem a teljességre hívó jövőkép. E felé szeretne a mi Urunk elindítani. Fognak még öreg emberek és öregasszonyok üldögélni Jeruzsálem terein. Mindegyiknek bot lesz a kezében, mert magast kort érnek meg. A város terei megtelnek fiúkkal és leányokkal, akik vígan játszadoznak a teregen. Ezt mondja a seregek ura, bár lehetetlennek tűnik a megmaradt nép számára, hogy ez így lesz abban az időben, az én számomra nem lehetetlen. Ezt mondja a seregek ura. Én kiszabadítom népemet napkelet földjéről, napnyugat földjéről. Hazahozom őket, és Jeruzsálemben laknak. Az én népem lesznek, én pedig Istenük leszek, valóságosan és igazán. Ezzel a teljességgel felé tartó jövőképpel akar megajándékozni bennünket ma is, Húsvét ünnepe utáni első vasárnap, ami mennyei atyánk. Amen. Imádkozzunk. Istenünk, köszönjük neked, hogy Húsvét hajnalán feltámasztottad szent fiadat. Köszönjük neked, hogy az ünnep öröme e vasárnapon is teljesen betölti a mi életünket. Áld meg fehér vasárnapunkat, most otthon, családi körben, vagy betegágyon. Békesség néktek! Így szólítottad meg feltámadott Urunk apostolaidat, és így akarsz megszólítani minket ma is, hogy ma is elküldj bennünket minden irányba, hogy tanúid legyünk. Vegyétek a szent lelket. Ezt te mondottad, Jézusunk, miután feltámadtál és megjelentél tanítványaidnak. Majd erőt és bölcsességet ígértél egyházadnak. A szent lélek Isten jön és megérint minket, hogy szent közösségi életét fenntartsa. Mert az egyház a lélek nélkül holt, alkalmatlanná válik. Köszönjük, Urunk, hogy a reménység lelkét akarod ma bennünk különösen is élezgetni, erősíteni. Hálát adunk neked mindezért. Ahogy hálát adunk neked ezen a mai vasárnapon Philip Melanchthon reformátorunkért is, aki 460 éve éppen ezen a napon hunyt el. Szolgálatán keresztül sok áldást adtál, nem csak evangélikus népednek és az egész egyetemes kereszténységnek, hanem minden embernek. Kérünk, te adj továbbra is minél több jó tanító mestereket, korunkban és a jövőben egyaránt.
Szent Háromság Isten, prófétád által hirdetted, hogy hazahozod népedet napkeletről és napnyugatról. Hálát adunk neked ezért a jövőképért, ezért az ígéretét, amire most, ebben a járványügyi helyzetben mindennél nagyobb szükségünk van. Te erősíts bennünk a hitet. Te őrizd meg minket a további bajtól és inségtől. Te óvd meg ezt a világot, amelyet te teremtettél, a betegségek, a világjárvány közepette. Könyörgünk a betegekért és a gyógyítókért, ápolókért, a ránk bízottakért és az értük szolgálatban állókért. Adj bölcsességet hazánk és a világ vezetőinek. Őrizd meg minket a rossz akaratú emberektől. Maradj velünk e hét minden percében, reggel és este. Maradj velünk most és a jövőben, és te töltsd be ígéreteid fényével, most és mindörökké. Így kérünk, hallgass meg minket, amikor most együtt a te tanításod szerint így imádkozunk. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Szeretettel hirdettem a gyülekezetnek, hogy ez előttünk álló héten reggel 9 órától tovább folytatjuk az Igei Gondolatok című felvétel sorozatunkat, amelyen minden nap az útmutató igéjéhez egy rövid ige magyarázatot tartok. Gyülekezetünk honlapján tekinthető meg ez a sorozat. Hirdetem továbbá, hogy egy hét múlva, húsvét ünnepe utáni második vasárnap, szintén 10:30-kor tartunk online istentiszteleti közvetítést innen a paksi evangélikus templomból. Ezt is nagy szeretettel ajánlom mindannyiunk figyelmében, hogy imádsággal legyünk így is együtt, ha csak virtuálisan is. Isten maradjon velünk és őrizzen meg ezekben a nehéz időkben. Istennek népe, végezetül vegyétek az Úr áldását. Az Úr áldjon meg, és őrizzen meg téged. Világosítsa az Úr az ő orcáját te rajtad, és könyörüljön rajtad. Fordítsa az Úr az ő orcáját te feléd, és adjon te néked békességet. Amen.